Kérdezzük a Dad Zsolna 2-1-es mérkőzés után. Ákos, hogy látod a meccset a pályán? Hát nagyon nehéz mérkőzés. A Zsolna nagyon technikai csapat, egész meccsen nálunk volt a labda. Sokat futottunk labda nélkül, de több helyzetünk volt mindenkit, és örülök neki, hogy 2-t várunk, ők csak 1-et és a 3 pontot kaptunk. Milyen volt a taktikai elképzelés, és mit sikerült ebből végrehajtani? Hát a taktikai elképzelést megmondta edzőnk, nem tudom, hogy nyilvánosan elmondhatom, de szerintem 99%-ra betartottuk, és azért lett ez a 3 pont a meccsen. Összeszámoltuk, hogy a 19 fejpárbajból 15-öt megnyertél. Nehéz volt ellenük? Nehéz volt, de mivel majd 2 méter magas vagyok, sok ember elvárja, hogy összes fejpárbajt megnyerjem, úgyhogy remélem, hogy ez a szám jobb és jobb lesz. Mind a két gólnál aktívan ott voltál, hogy láttad a gólokat? Hát ott voltam, megküzdöttem érte, hogy a csapattársaim berúgják, azóta helyzeteket berúgták, és örülök nekik ugyanannyira, mint ha én rúgtam volna azokat a gólokat. A mai meccs után nem te vagy a házi gólkirály, Erik átvette a vezetést. Van ilyen verseny köztetek? Ez nem versenyzik, szerintem az a legfőbb, hogy a ligát meg meccseket nem szerdálján, és semmi versenyzés nincsen közöttünk. Mit szólsz a hangulathoz, a szurkolókhoz? Hát nagyon kellemes így focizni, és remélem, hogy egyre többen fognak járni focira, és csak örömet fognak hozni a játékban. Mikor lesz a következő szarkagól? Hát, ez nehéz kérdés. Hát remélem, hogy minél hamarabb, de ahogy mondtam, legfőbb az, hogy a pontokat szerezzük, és inkább szerezünk pontokat, mint hogy rugdossam a gólokat, és vezetni a meccset. Mennyire játszott bele a mai mérkőzés taktikájába, vagy a pszichikájába? Az, hogy már tudtuk, hogy a Nyitra 3-0-ra nyert, hogy léptetek pályára? Mink játékosok, vagyis én nem hallottam róla, én csak majd fél időben hallottam, amikor jöttem a pályára, hogy a beszélgettek és mondták, hogy a Nyitra meglettek a 3-0-ra, úgyhogy mink a saját játékokat nézzük, és az a fő, hogy mink szerezzük a 3 pontokat, és nem a Nyitrát mondják. Ki szurkolt érted itt fönt a tribünön? Itt volt a családom, volt pár ismerős, és a barátnőm. Jó, akkor beszéljünk még a jövő heti mérkőzésről, Szenyicára utazunk. Milyen céllal, mi látott a elvárás, a szurkolók mit várhatnak? Hát elvárás szerintem Szenica nagyon jó csapat, remélem, hogy egy pontot, hanem 3-at el tudunk lopni tőlük, és az a fő, hogy pontot szerzünk náluk, és ott legyünk Nyitra mögött vagy előtt. Köszönjük szépen, és akkor sok sikert, és hát remélem, hogy mi hamarabb örülhetünk a szarkagólnak is. Én is köszönöm.